Ki vagy te? Mit keresel itt? Biztos vagyok benne, hogy nagyon sokszor az életedben voltak olyan pillanatok, amikor fel akartad adni. Biztos vagyok abban is, hogy voltak olyan pillanatok, amikor felhőtlenül boldog voltál, amikor örültél az adott helyzetnek, az adott eseménynek. Szeretném, hogy tudd, hogy így teljes a világ, hogy legyenek negatív dolgaid is és pozitívak is egyaránt. Az igazság az, hogy minden adott ahhoz, hogy egy jó életed legyen, hiszen csodának születtél. Az, hogy történnek szarságok is az életedben, az azért van, mert valamikor a múltban rossz döntéseket hoztál. A gondolataid meghatározzák az életedet, meghatározzák a mindennapjaidat. 24 órában körülbelül 90 000 gondolat fut át az agyadon. Az átlag embernek 80 000 ezek közül negatív. Mivel bizonyított tény az, hogy a gondolataid meghatározzák az életedet, ezért ne csodálkozz azon, ha 80%-ban szar élethelyzetekben találod magad. Sokan kérdeztetek azzal kapcsolatban, hogy beszéljek nektek a hogyanokról. Hogy oké, Robert, de mi a hogyan a szarra? Mi a hogyan a negatív élethelyzetekre, azokra a helyzetekre, amikor nem tudjuk, hogy mi a kiút? Hát itt a válasz. Változtasd vissza azokat a negatív, frusztráló, nehéz gondolatokat, amelyek közel 90%-ban uralják a tudatodat. Abban a pillanatban, amikor sikerül eltávolodj a frusztráló, negatív gondolatoktól, amelyekkel tele van a tudatod, az elméd, az egész tested. Genetikailag megtanultad a negatív gondolatokat, és azokat hordozod, és táplálod nap-nap után. És azt kérdezed tőlem, hogy mi a megoldás arra, hogy pozitív közegbe kerüljön az életed? Hát az, hogy változtasd meg végre a gondolataidat. Hogy mászz ki végre a megtanult mintákból, és kezdj el végre egy érdemes életet élni. Ez a megoldás. Olyan is lehet. Ez a válasz. De általában a fáj egyszerűbb, mint gondolnád. És ezért jó, hogyha elmész néha egy szakemberhez, egy coachhoz, egy pszichológushoz, nézd be a tükörbe. Mert az megfog. Mindannyiótoknak a tükörben vannak a saját válaszaik az elakadásaink feloldására. A fa elől, amelyiktől nem látod az erdőt. Szerinted ki a felelős azért, mert évek óta benne vagy a negatív párkapcsolatban? A toxikus, romboló kapcsolatban? Szerinted ki a felelős ezért? Ki a felelős azért, mert függsz valakitől anyagilag? Ki a felelős azért, mert túlsúlyos vagy? Ki a felelős azért, mert szar minőségi kapcsolataid vannak? Ki ezért a felelős, ha nem az, aki szembenéz veled, mikor belenézel a tükörbe? Elég volt azzal a klisével, hogy mindig mutogatsz emberekre, hogy ő és ő a felelős, ez elég volt. A felelős az te vagy. A felelős az te vagy. Abban a pillanatban, mikor kimondod, hogy te nem tudsz elhagyni valakit, hogy te nem tudsz lemondani a drogról, hogy te nem tudod letenni azt a kurva piát, abban a pillanatban debilizálod saját magad. Hiszen olyan nincs, hogy nem tudok. Olyan van, hogy nem akarok. Akkor, amikor végre eldöntöd, hogy valóban változtatni akarsz az életeden. Akkor, amikor eldöntöd, hogy valóban élni érdemes életet akarsz élni. Akkor jön el a pillanat, hogy elkezdenek megváltozni a gondolataid, és hálával a szívedben teremtesz magadnak egy új valóságot. Egy dolgot soha ne feledj.
A csoda benned van. Hát viselkedj is úgy. A csoda benned van. Ha hiszel benne, ha nem. A gondolatai teremtő erővel bírnak. Ha hiszel benne, ha nem. De biztos vagyok benne, hogy ha mélyen magadba nézel, akkor az életed, az tükrözi ezt a valóságot. Élni érdemes.